Tudjátok, hogy milyen az én államiskolám? Az én államiskolámban azt lehet tanulni, amit csak szeretnél. Az én államiskolámban akkor ehetsz, ihatsz és aludhatsz, amikor csak szeretnél. Az én államiskolámban googolva is lehet tanulni. Tudjátok, hogy hol van az államiskolám? Az asztalom melletti ágyon. Magántanuló vagyok. A magántanulóság először 2 éve merült fel bennünk, illetve apában, amikor már minden nap azzal mentünk haza, hogy milyen unalmas volt az iskola. Nem szerettük, hogy állandóan monoton órák követték egymást, és nem volt benne semmi érdekes. Én nagyon vártam a gimnáziumot. Azt gondoltam, hogy ezzel most sokkal nagyobb lány leszek. Azt gondoltam, hogy rengeteg minden érdekeset fogok tanulni, és hogy az milyen nagyon jó lesz. Leginkább a rajzórát vártam. Azért is, mert imádok rajzolni, és azért is, mert szép tankönyvünk volt. Azt gondoltam, hogy ez egy olyan óra lesz, ahova majd mindig szívesen visszajárok, de ez nem így történt. Az első pár órán kiderült, hogy itt nem is igazán lehet rajzolni, vagy hogyha rajzolhatunk, akkor csak olyat, amit már több 10 000-en lerajzoltak előttünk. Annyira unatkoztam, hogy inkább elkezdtem a saját rajzaimon dolgozni, persze az órai anyag mellett. Az egyik órán odajött hozzám a tanár. Ha még egyszer rajzolsz az órámon, viszlek az igazgatóhoz. Persze senki nem akar az igazgatóhoz menni, így következő órán nem csináltam semmit. Amikor kérdőre vont, hogy mégis miért nem dolgozom az órai anyagon, azt mondtam, a tanár úr mondta, hogy ne rajzoljak az óráján. Persze nem kedvelt meg. Nagy probléma, hogy a diákok nem szeretnek iskolába járni. Én még emlékszem, amikor elsős voltam, nagy iskolatáskával bementem az iskolába, és úgy éreztem, ez már a felnőtté válásom egyik lépése. Ez persze nem így volt, és nagyon hamar elkezdtem unatkozni. Ma már nincs olyan ismerősöm, aki azt mondja, hogy hú, milyen jó iskolába járni. Azt mondják, hogy ez a közösség. Iskolába járni megéri, mert rengeteg barátot szerzel, és mert így alakulnak ki a szociális skilljeid. Ez szerintem nem így van, vagy legalábbis nem teljesen. Óránként 10 percet kapunk arra, hogy megismerjük egymást, hogy beszélgessünk, és hogy megkérdezzük, hogy milyen volt a másik napja. Ez nem elég. Örülünk, ha eljutunk a mosdóba, és el tudunk sietni a következő órára, beszélgetni, barátkozni, nem ez a legalkalmasabb időpont. Amikor mégis beszélgetünk, az arról szól, hogy kiről lehet másolni a leckét, és mi lesz a következő dolgozatban. Ez nem túl egészséges kapcsolattartási módszer. Az egyik ismerősöm, Kati, a hány ingerig stresszelte magát, mert történelemről dolgozatot kellett írni. Egy papír miatt. Persze, mert biztosan nem készült, megérdemli, majd következőleg felkészül, és akkor nem lesznek ilyen élményei. De ez nem igaz. A legnagyobb stressz azokon van, akik jó tanulók, mert tőlük elvárják, hogy a tanár szeszélyének megfelelően alkalmazkodjon a dolgozathoz, hogy pont azt írja le, amit elvárnak tőle. Ez nem azt jelenti, hogy ha rossz tanuló vagy, akkor boldog és stresszmentes életed van az iskolában. A rossz tanulókon mutatják be, hogy jársz akkor, ha nem készülsz fel. Megalázzák őket az osztály előtt. A legtöbb diák magát butának és értéktelennek gondolja, és ez így nincsen rendben. Ekkor jött apa ötlete, legyünk magántanulók. Erre a megszokott módszer az, hogy otthonról ugyanazt az anyagot kell megtanulnod, mint az iskolában, és be is kell járnod vizsgázni. Alsóban én is így voltam magántanuló, és bár jobb volt, mint az iskola, a vizsgaidőszakok nagyon stresszesek voltak, és a tanáraim nagyon rosszul kezelték. Megnéztünk különböző iskolákat. Szóba jött a Waldorf, egyéb speciális iskolák és magániskolák is, de rájöttünk, hogy mi nem akarunk egy intézménybe bejárni. Azt akarjuk, hogy mi intézhessük az életünket. És így találtuk meg a Clown-Larát. A Clown-Lara egy michigani iskola, de már majdnem az egész világon lehet itt tanulni. Lehetőséget adott nekem arra, hogy otthon tanuljak, de amerikai érettségit szerezzek, amit itthon is beválthatok. Persze, 1-2 tantárgyból le kell majd érettségiznem Magyarországon is, és ez az egyetemtől függ, hogy melyikek ezek a tantárgyak. Vannak kötelező tantárgyaink, ez elkerülhetetlen. Az alapműveltség részét képezik, ilyen például a matematika, a történelem, de a legtöbb tantárgyunkat mi alakítjuk ki. És gondoljatok bele, akármi lehet tantárgy. Amit szeretsz csinálni, az holnaptól tantárgy. Bekerül az érettségidbe, és meghatározhatja a jövődet. Azt, hogy mennyit tanulsz, kreditekben mérjük. Összesen 180 órát kell teljesíteni, hogy 1 kreditet megkapj, és összesen 22-t kell megszerezni. Ennél lehet sokkal többet is,
de kevesebbet nem. Erre 4 éved van, de hogyha olyan szorgalmas vagy, hogy 3 év alatt is teljesíted, akár 1 évvel hamarabb is leérettségizhetsz, ami időt ad neked arra, hogy esetleg a munkádon gondolkodj, a jövődön, vagy az egyetemedre készülj fel. Az iskola lehetőséget adott nekem arra, hogy otthon tanuljak azt, amit én szeretnék, de úgy, hogy a végén ennek legyen olyan nyoma, mintha iskolába jártam volna. Persze, aggódtam az elején. Legyek megint magántanuló. Már voltam magántanuló, most pedig 5 éve jártam iskolába. Úgy éreztem, hogy már ez az életem. Minden percem benne telt, és nem is nagyon tudtam elképzelni, hogy milyen lenne, hogyha nem gondolnék minden nap egy dolgozatra, egy felelésre, vagy a házi feladatra. Hogy mit csinálnék azzal a rengeteg szabadidővel? Csak lustálkodnék, nem? Annyira utáltam az iskolát, hogy úgy éreztem, hogy ha egyszer megszabadulok tőle, én már soha nem akarok többé tanulni. De aztán végül úgy döntöttem, hogy magántanuló leszek. Erre több kisebb és nagyobb esemény vezetett rá, mert úgy éreztem, hogy ennél nem lehet rosszabb. Akkor legalább 3 évig fekszek a kanapén, és jól érzem magam. Az iskolánál még talán ez is jobb volt. De az egyik ilyen esemény volt az, amikor a rajztanárom az egyik utolsó rajzórámon odajött hozzám, hogy Jézus ábrázolást kéne csinálnom. Mondhatom, akkor már 5 éve voltunk nagyon jóban, és nem is igazán volt kedvem az egészhez. De a végén leadtam, egy metál Jézus volt. Ki volt sminkelve, fekete volt a háttér, mindenki imádta, én is, a tanár úr persze kiakadt. Jöttek a mégis mit képzeltem féle kérdések, és azt mondta, hogy ha nem rajzolom újra, akkor 1-est kapok. Nem rajzoltam újra. 4 napon keresztül járt be hozzám, és minden nap megkérdezte, hogy sikerült újra rajzolni. Amikor azt mondtam, hogy nem, és nem is fogom, akkor kaptam 1-1-est. Így lehet egy rajzon 4-1-est kapni. Több kisebb és nagyobb esemény is volt, de a végén úgy döntöttem, igen, magántanuló leszek. Ez egy akkor nagyon nehéz döntésnek tűnt. Úgy éreztem, hogy lehet, hogy rosszul döntök, de ma már úgy gondolom, hogy mindenképpen így kellett volna döntenem, és újra megtenném. És hogy miért jó magántanulónak lenni? Mert úgy szervezem az életemet, ahogy én szeretném. Persze, vannak kötelező foglalkozásaim, például németet tanulok és angolt oktatok, de emellett nem vagyok időpontokhoz kötve. Azt tanulok, amit én szeretnék, és olyan forrásokból, amiket én választok meg. Ha aznap rosszul vagyok, nem kell tanulnom, egyébként pedig tényleg én alakítom az életemet. Amikor valaki megkérdezi, hogy mégis milyen egy napom, azt szoktam mondani, hogy olyan, amilyennek szeretném. Ilyenkor furán néznek rám, akkor te nem csinálsz semmit? De igen, csak én szeretek tanulni. A napirenden persze egyáltalán nem nehéz, kellemesen elfáradok tőle. Reggel 9 és 10 között felkelek, utána tanulok 2-ig. Nekem ez vált be legjobban a tanulásra, de ez minden embernél más. Már csak ezért is rossz, hogy az iskola egy azon időpontban van minden nap. Utána rajzolok, majd külön órán van, este pedig számítógépes játékokkal játszok, tévét nézek, mint minden normális tinédzser. Abban, hogy kialakuljon ez a napirendben, nagyon sokat segített anyukám, aki reggel 9-kor mindig felkeltett, így elvette a kedvem attól, hogy hajnali 2-ig játszak, és inkább most már éjfélkor lefekszem. Apukám Excel táblázattal segített, így tudtam, hogy már mennyit tanultam, és hogy még mennyit fog kellenem tanulnom ebben a fél évben, hogy teljesítsem azt, amit én kitűztem magamnak. Ők voltak azok, akik rám szóltak, hogyha esetleg ellustultam, hogy lehet, hogy nem egész nap tévét kéne nézned, és működött, mert most már nem kell szólniuk. És hogy vannak-e barátaim? Ez a fogós kérdés, és mindig megkapom. Az, hogy magántanuló vagyok, nem jelenti azt, hogy antiszociális vagyok. Nekem rengeteg barátom van, és persze most már nem az iskolából, az osztályteremből ismerem őket, hanem különböző különólákról, és szeretünk összejárni, beszélgetni, esetleg áthívom őket magamhoz. Nem jelenti azt, hogy nincsenek szociális skilleim, és hogy nem tudok beszélgetni emberekkel, hiszen látjátok, itt vagyok. Persze először belelustultam, mert akkora volt a szabadság, hogy elvesztem benne. Megszoktam, hogy nekem nincsenek nagy szabadidőim, így ami van, azt számítógépezéssel töltöm, a többi pedig be volt osztva helyettem. De most hirtelen én dönthettem el, hogy mi legyen, és persze ezt elején el is rontottam. Voltak hetek, hogy csak Trónokharcát olvastam, és amikor napvégén megkérdezte anya, hogy milyen volt a napod, mit tanultál, nem tudtam mit válaszolni, pedig fájtak a szemeim az olvasástól. Rájöttem, hogy lehet, hogy variálni kéne a tantárgyakat, nehezebbeket a könnyebbekkel, és végül sikerült kialakítanom egy olyan rendszert, amiben jól tudok tanulni. Ez nagyjából fél évig tartott, és lehet, hogy azért, mert én kifejezetten lusta vagyok, de lehet, hogy azért, mert csak simán megszokjuk, hogy nem dönthetünk a saját időnkről.
Az iskola lehetőséget adott arra, hogy kialakuljon egy természetes érdeklődési köröm. A legtöbben az alapján választanak munkát, hogy ki volt a kedvenc tanáruk a középiskolában, és utána csak összematekoznak valamiféle állást azokból a tantárgyakból, amiket szeretnek. Én az alapján választhatok, hogy mi az, ami tényleg érdekel. Mi az, amivel egy egész életen át szeretnék foglalkozni, mi az, amit elég fontosnak tartok ahhoz, hogy rászánjam ezt az időt. És erre lehetőségem van. Azt hiszem, hogy nagyon nehéz lett volna, hogyha iskolába járok. Nem biztos, hogy meg tudtam volna találni az érdeklődési köröm, de így is egy teljes évenbe telt. Átmentem én mindenen, az építkezéstől, a zenéig, a művészetig, a játékprogramozásig, és végül itt kötöttem ki a jognál. Nem azért, mert én ilyen csapongóféle vagyok, hanem azért, mert minden érdekel. És ez nem csak velem van így. Ez minden gyerekkel így lenne, ha megkapnák a lehetőséget, hogy megismerjenek több mindent. Hogy ne csak az iskolai tantárgyakon belül kelljen gondolkodniuk, ha megnyitnák előttük a világot. És hogy milyen is ez a magamtól való tanulás? Én angolul 3. kezdtem el tanulni, mint minden normális általános iskolás. Utána rögtön magántanuló lettem, és anyukám tanított, aki akkor még nem igazán beszélt angolul. Ez egy közös tanulás volt. Egykoriban játszottam a World of Warcraft-tal. Ez akkor még nem volt lefordítva magyarra, és nekem nagyon nehéz volt, mert hát alig értettem valamit. Az elején nem is igazán volt hozzá kedvem, és majdnem feladtam, de aztán rájöttem, hogy én annyira akarok játszani, hogy inkább megtanulom azt az 1-2 szót, inkább kiszótárazom, vagy megkérdezem apát. Visszakerültem a gimnáziumba, 5-ben. Ugyanazt vettük, mint amit már egyszer vettünk alsóban is, így ez nem volt túl érdekes. Én ekkoriban játszottam a League of Legends-el. Ez egy csapatjáték, és angolul van. Nagyon fontos volt, hogy angolul gyorsan beszéljek és írjak, és ez ebben nagyon sokat segített. 8. és 9. amikor már az új anyagokat vettük, az osztály nagyon szétszakadt. Voltak, akik a kudarc miatt már nem akartak tanulni, és voltak, akik gyorsabban akartak volna haladni. Ekkoriban játszottam az Elder Scrolls Online-nal. Ez egy sztori alapú játék, és nagyon fontos, hogy mindent megértsünk, különben nem tudunk haladni a történetszálakkal. Ez nagyon megdobta az angol tudásom, és ennek segítségével a 9-ben leraktam a középfokút, 10-ben pedig a felsőfokú nyelvvizsgát. Jelenleg angol tanítok, és mint eddig is, játszom. Ha valami alternatíva után gondolkodtok, a magántanulóság mindenképpen megér egy próbát. Én nem gondolom, hogy vesztettem azzal, hogy magántanuló vagyok, de rengeteget nyertem. Ahogy nyerhettek ti is, illetve a ti gyerekeitek is.